уже все. Сил у меня нет, не сдержу. Оборвет все нахрен, ну! Ну! Скоро сорвет. Хрен с ним! Перетрет! Заменим! Жрать охота. Просто сил нет. А еще лучше бабу. Значит, Бекбулатка наш по-новому предлагает биться. Не до крови, а до конца. Кто на ногах останется, тот и победил. Вы выставляете 10 литров спирта и 200 рублей. Если Николай Бекбулатку побьет, то вы забираете наш спирт. И 200 рублей Николаю Насекинову от нашего рудника приз будет. Если Бекбулатка Николая побьет, значит, мы забираем весь спирт. А вы 200 рублей Бекбулатке призу дадите. Биться где будем? У нас или на руднике? В руднике сейчас нельзя. Заливает сильно. А у вас тепло, сухо. Как вы? Можно и у нас. Места хватит. Значит, сговорились. Быть посему, Николаю с Бекбулаткой посреди биться. Не боись, сколько? Мы вас у Мартена биться поставим. У Рудниковских дыхалка слабее наш. Он на сухом воздухе сдохнет.
Да я и не боюсь. Тот Бекбулатка, татарин, здоровый. Он долго биться может, хороший боец. С ним стоять нельзя, крутиться ему надо давать. Прошлой весной он на базаре калмыка Сабанеева убил насмерть. А тот тоже мужик был здоровый, собака. Пойдем пиво пить. Не хочу. Пойдем курить. И курить не хочу. А что ты хочешь? Бабу хочу. К ней иду. И пить не хочу, и курить не хочу. А вот бабу хочу. К ней иду. Для сугреву. Я погодь. Давай, будь. Давай. Давай, племянничек. Жуй. Михаил Степанович. Да? Брат сказал, поезд идет. Ну, к Демидовым беги, к Сапожниковым. На-ка. Давай, давай. Хлеб, соль. Спасибо. Заходите. Понятно. Так. Алло, родница. Мы поезд решили грабить. На-ка. На стрелочник предупредит, когда повезут швейные машинки. И эти... О! Эти... Ну... Надо вот что сделать. Надо пару-тройку саней вдоль полотна пустить. Разъездит он, медленно будет идти. Ну, медленно будет идти. Лошади как раз и пройдут. Правильно говорю? Ну и что? Что?
Затащить сварку на крышу и разрезать. Есть сварка? Сварка есть. И газ найдется. Так. Ты дурак, Шадрин, потому как мы прокачки лучшие в мире. А вот сталь не знаю. Ты не умничай, чего ты хочешь сказать? Да ладно вам, ребята! Да что в такой день сцепились? Ну? Thank you.
Заряжай! А что, если со 100 шагов? Прошибет или нет? И со 100 не прошибет, и с 10 не прошибет. Ну, вот так. Дает. Здесь сталь, и там сталь. Чья сталь сильнее, а? Сильнее, а чья сталь хитрее, а? Та сталь стоит и ждет, а эта летит и бьет. Этот снаряд прошибет вашу броню, ребята. А что же вы его раньше-то не заряжали? А потому как известно, что это новый снаряд, специальный, любую броню прошибает. Эту не прошибет. Прошибет. Слушаюсь. Товарищ Шадрин, ты же эту сталь варил. Не прошибет. Игнат! Игнат! Игнат, ты куда? Игнат, куда ты? Куда тебя понесло? Игнат! Игнат! Отставить! Прекратить! Игнат! Да ты что, твою мать? Ты что, ты видишь? Игнат! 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 А? Живой! Игнат! О, живой, Игнат! Ты молодец! Ну ты молодец! Да ты что? Ты вообще мог? Молодец, сукин сын. Ты его контузила. Милое дело. Старый танкист, офицер, ребята. Много чего повидал. 25 лет в войсках. Был и в Африке, и в Европе, и в Азии. Ну что же, славную вы затворили броню. Ребята, как и положено ей быть, славную броню. Молодцы, ребята! Miért nem vagy velem? Ismételd meg. Nem vagy velem. Hallgass. Gyere vissza. Maradj velem. Nem tudok. Történt valami? Mi történt? Mi történt? Hiába is titkolod. Úgy is megtudom. Ne tudd. Nem akarom. Gyere közelebb.
Bocsánat, ezt a harangot szeretném. Én ezt a harangot szeretném itt. Hallgassa csak, milyen szépen szól ez a csengő. Ezt a középsőt. Mennyibe kerül? Vagy ajánlhatnám? Mennyibe kerül? Ez a középső. Ezt az amarita követ akarom. Valódi? Persze. Valódi. Valódi amarita. Vagy hallgassa csak ezt. Ez a harang kell nekem itt. Ez a nagy. Mennyibe kerül? Ez a középső. Hívtál minket ide? Nagyon rosszul hallom. Mi van? Sajnos nem hallom, amit mondasz. Rosszul hallasz, érted? Jó kis buli van itt nálatok. Ja igen, a buli az remek. Remélem, hogy ez alkalommal megússzuk a lövöldözést. Hogy micsoda? Hogy micsoda? Csak azt mondom, remélem, ez alkalommal nem lesz lövöldözés. Lövöldözés? Ne, most nem lesz. Akkor minden rendben. Na én most bemegyek a nép közé. Menj csak, menj. Menjek? He? Menj, menj. Jó van. Nagyon nehéz beszélgetni ebben a hangzavarban. Akarsz nekem segíteni? Gyere! Gyere, készítünk egy kis meglepetést Puskinnak. Gyere, gyere! Nem. Inkább rázzunk egyet. Hogy mit csináljatok? Rázzunk egyet. Ferenc majdnem a golyók közlelte halálát. Vakmerően harcolt, méghozzá igazi banditák ellen. Az elvetemült banditák elrabolták Natasát, az én drága Natasámat. Úgy bizony. Én meg rohanok utánuk, miközben a golyók csak úgy záporoznak. A banditák meg vonszolják a húgomat elfelé, és egyszer csak mit látok? Ez a srác. Nem félek kimondani nagy szavakat. Ez a hős hirtelen a karjába kapja, és mint egy herceg szépen kimenekítőd onnan. Abból a pokolból. A golyók meg eközben csak úgy süvítenek. Ferenc,
te egy igazi barát vagy. Testvér. Ha tudnád, milyen büszke vagyok rád. Nagy kár. Nagy kár, hogy el kell válnunk tőled. Hozzátartozik még egy apró részlet, amelyről megfeledkeztél. Volt ott egy olyan különös ember, olyan őszes szakálla volt, és egy jókora halat evett. Egyszer csak eltalálta egy golyó. Ő meg csak állt tovább, és ette a halat. Aztán némán a földre zuhant, és fel sem fogta, hogy meghalt. Még jó, hogy te tájékoztattad őt. Figyeltelek, visszarohantál, és assuktad a fülébe. Vácsika, te meghaltál. Áruld el! Mit kerestetek Szergejjel a bolha piacon? Különös, de valahogy egyre inkább azt hiszem, hogy egymást kerestük. Hihetetlen, hogy ide repült az én kedvemért. Ajajajajaj, Szergej, már megint bunyózol? Csak nem akarsz megölni egy embert, Szergej, ajajajaj. Ferenc, érts meg engem. Én tulajdonképpen nagyon kedvellek téged, érted? Csak nem szabad. Kerülnöm kell a feltűnést, nem engedhetem meg magamnak. Különösen kerülnöm kell az olyan féléket, mint a parókás japán kurvád. Érted? Ugye te küldted alám azt a kis csajt? Szóval nekem vigyáznom kell magamra, és talán rád is. Érted? Gyere ide! Elmegyünk innen.
Azt szeretném, ha mielőtt elmegyünk innen, illendően búcsút vennél a családomtól. Hm? Jól van. Ha akarod, még búcsúvacsorát is készítek a családodnak. Igazán? Nagyszerű. Mi az? Így fáj? Akkor gyere. Elvárunk vacsorára. Megmutatjuk az új árulat!
szeretem ezt a gyárat! Az éjszakai műszakot meg kifejezetten imádom! Csak nem megint dolgozik az asszonyka! Szolid irodai munka, délután 5-ig! Komolyan? Hát akkor milyen kamakban, Rezső? Buli van, megint együtt a csapat! Eszkessetek, csajok! Hároskodik a parka! Ismered a mondás? Holott madár nem repül! Annyit ére úgy fing nélkül, mint az ibetű pont nélkül! Van segít? De tudod, én nem tehetek. Nem lehetek, egyszerűen nem lehetek, mert nagyon erős dohányos vagyok, és egyszerre elszívom az egészet. Rám a feleségem mindig mondta, Imre, maga nem ismer határ. Aztán egyszerűen is bevartatunk, mert megint kellett volna. Tessék, kész. Mi az, megváltottam el valamivel, fiam? Dehogy! Vendégeid vagyunk. Rakula, szórja már ki a kulcsokat! Te ne az anyatod! Húzza már magát a budi! Az anyátok? Na meg is foghatja! Meg is fogom a magamét, hülye! Mi az, Rakula? Soron kívüli? Na mondja már, fiam, mi van? Szólalj már meg, rubintos virágom. Talán a kulcsok, az értesítőik. Ki vagyunk rúgva? Holnap már be se kell jönni. Micsoda, egy hernyó vagy, te bassz meg! Egyik napról a másikra eladta a család mindenét, és a pénzen kaját vásárolt, telerámult a lakást, füstölt sonkákkal, csülökkel, mint rágó kolbászokkal. Csak ezt az asztalt meg a sparhájtot adta meg, hogy legyen mi megfőzni. Aztán csak ették ezt a rengeteg húst. Hónapig csak ettek. Ugye, Laci bácsi? Igen, igen, ez így volt. Mikor a maffia a galamosiknál járt, aznap elmentek. El sem búcsúztak, csak ideírták, hogy jön majd egy ember, mert hogy a lakás már az öt. Elköltöznek a család, a pang az utca. Pedig milyen jó volt itt az élet. Hadászatilag kitűnő helye. A szobák ablakában jól lehet látni az utcát is. Ha valaki jön, vagy megy.
Viszont jó ideg van. Le kell csinálni ablak. Deszkával. Látni is, érezni is, mi esik nekik jól, érted? Értem. Jó van. A mellkasukat kell simogatni, meg az arcukat. Az a lényeg, hogy bőrt, ahol csupasz nekik. Seggüket is, meg mindent. A férfiak úgy szeretik, ha simogatják őket, mint a kutyák fejüktől a farkukig. Láttad, hogy nézett rád az a törpe huszár? Az engem el fog menni feleségül. De hogy kislányom, te nem mész férhez soha. De nem kell lesz senkinek, csak nekünk. Ha nem lennél ilyen múlja, már sok szép dolgot kaphattál volna. Vagy el is vitt volna innen valaki. De Lajos, a Lajos mondta. Nem normális. Lehet megnyugodni. Figyelmet csak. Nem jönnek vissza. Ez meg honnan tudja? Érzi. Gondolom, hogy öregkoromban majd unni fogom magam, és akkor jó lesz a férjemmel németül beszélgetnünk. Hogy van az németül, hogy csata? Az Schlacht. Harc. És az, hogy repülni? Repülni? Az Fliegen. És lopni? Lopni a stélen. Ugyan már, drága, honnan tudna az aladár gyerek németül? Kicsoda? De Lajos nem mondta, meg van beszélve, megkérte a kezedet. Odaállt elénk, és azt mondta, akarom a maguk lányát. Kell a fenének az aladár, az a nyikaj. Nem elég, hogy itt vannak ezek a vadállatok? Jaj, mami, nyissa ki a szemét. Nem látja, hogy az aladár az Évikére van rákattanva? Micsoda? Kinek a kezét kértette meg, fiam? Hát... Na! Az... Évikéjét. Az Évikéjét? Ó, hogy az a magasságos, hogy nekem is egy ilyen részeges vén állat jutott. Az agya, mint a cipőtart, hogy szakadna rá az ég.
Jöjjön, Béla, egyen velünk. Magának is megterítettünk. Lárikám, egy évvel ezelőtt rovászta ekkorát utoljára. Николай Сергеевич не любит летать. Он предпочитает путешествовать поездом, но в отдаленный северный городок, куда направляется Николай Сергеевич, поезда не ходят. Да и зимник к середине апреля опасно подтаял, и ни один водитель не захотел рисковать жизнью, чтобы доставить Николая Сергеевича к месту. Парень, посланный оленеводами для встречи и сопровождения гостя, был наслышан о нем и представлял его немного другим. Не каждому было дано разглядеть за невзрачной внешностью Николая Сергеевича его харизму. И уж совсем немногие знали, что он – потомок шамана, чем и объяснялись его некоторые удивительные способности. Он мог с легкостью проникнуть в суть любой проблемы – и решить ее. Еще поговаривают, что он понимал язык животных и умел с ними изъясняться. Впрочем, скептики считали его беззастенчивым, горьким пьяницей, которому часто на руку играли обстоятельства.
viselsz. Táncolj! Гулерва Нина! Отрубляй выше! Ля! Мать! Перемать твою я! Думаешь, ты работаешь, да? А я нет, да? А? Глаза! Глаза! Я сейчас вам все проблемы решу. Есть проблемы? Да, понял. Проблем нет. Как проходит жизнь? Ты здесь сидишь, я там сижу, там ложимся, спим, встаем, просыпаемся. Да? Чего на меня смотришь? Эти женщины Манси уже слышали о мужчине, приехавшем сюда по просьбе пастухов-оленеводов. Их не удивляет его состояние, ведь они уже не раз возвращали к жизни своих замерзших мужей. На сей раз у них легкая задача, с одной стороны, потому что Николай Сергеевич свалился прямо перед котельной, а с другой стороны, по нему видно, что мужик он выносливый. Пролежав на морозе много часов, он все еще дышал. Потому, щупая его маленькое, жилистое, худощавое тело, они с удовлетворением отметили его необычную силу. «Если хочет вернуться, то вернется», — приговаривают женщины. «Многие замерзают, потому что уж слишком им нравится там, по другую сторону».
Во время возвращения в этот мир в голове Николая Сергеевича всплывает образ первой и, возможно, последней в его жизни любви. Молодая девушка была хороша собой и говорила на том же языке, что и бабы над ним. Ему даже показалось, что это не бабы его беспардонно тискают и трут, а руки девушки нежно касаются его уставшего от жизни тела. Thank you.
Надвигающееся стадо делает вид, что безразлично к чужаку. И хотя не затаптывает его, но и не отпускает, глядя на оленей, он чувствует, как по телу разливается болезненное тепло. Он понимает, что ошибся. Все происходит не так, как он представлял. Мирно, просто и окончательно. Его сердце остановилось. Николай Сергеевич отправился в путь, провожаемый оленьим хороводом. Волки перестали собирать свою бесконечную кровавую дань. Зло покинуло эти места. Thank you.
Mm-hmm.